Jó napot, kedveseim, és jó évet! Tudom, hogy az új év már rég elmúlt. De ezen az én uram a pincébe ugyan nem zavartatja magát. Miért mondja ezt már? Jaj, kedvesem, hát az én uram a szilveszter óta egyfolytában az új, a jobb évre üríti poharát. De már ennek is elment a jó része. Hát én ugye tudom, de ő mindig azt mondja, hogy benne még él az a jó öreg marxista filozófia. Bocsánat, kinek a fia? Nem a fia! Filozófia, persze te még túl fiatal vagy ahhoz, ezt nem tudod. Valamikor ezt is tanították az egyetemen, bizony. Az én uram, marxista egyetemet végzett. És miért is milyen régen tanított? Ronald Reagan. Összekavartam, nem baj, ő is volt. És mégis ez a tanítás miről szól? Hát én ugye nem nagyon tudom, de azt hallottam tőlük mindig, hogy a létről beszélnek. A lét, meg a tudat. Hát ugye, van meg akkora már rég elveszett. Hát a tudat az egy érdekes dolog. Sokan mondják, az is csak szívből az igazi. Hát náluk nem. Ha nem? Ezeknél? Hát üvegből, vagy pohárból. Mert én nem biztos, hogy értem, mire tetszik gondolni. Az én uram mindig azt mondta, hogy a lét határozza meg a tudatot. Erre emlékszem történelem órákról. Jézus Mária! Hát már neked illeneket az iskolába tanítanak? Igen, de mégis mi ezzel a baj? Hát csak az, édes gyerekem, hogyha egyszer megiszod azt a lét, vele elszáll a tudat. Köszönjük szépen!